Nagy-nagy szeretettel köszöntelek benneteket Jézus hatalmas nevében. Mindig, amikor bemerítés előtt állunk, és az Úr kegyelméből lehetőségem van arra, hogy hirdessem az igét, az evangéliumot, mindig eszembe jut az, ahogy én megtértem 43 évvel ezelőtt. Előtte abszolút nem is volt készség bennem, hogy az Urat kövessem, de aztán megállított az Úr, mert mindig így működik. Önszántából senki nem akar az Úrhoz fordulni. Kizárt dolog. Én még nem tapasztaltam ezt. Azt viszont igen, hogy Isten az, aki jön, és megérinti a szívedet, a lelkedet és dolgaidat. Lesznek olyan helyzetek és körülmények, amikor azt mondod, kapitulálok, és nem tudom, mit tegyek. Hát van egy jó hírem. Az emberfia azért jött, hogy megkeresse és megtartsa az elveszettet. Nem szeretjük ezt az állapotot, de az emberfia ezért jött, hogy megkeresse. És egy nagyon jó hírem van, bármilyen körülményekben, bármilyen gondban, bármiben is van az életed, a legjobb lehetőség az, hogy jössz az Úrhoz, és azt mondod, Uram, segíts rajtam, könyörülj rajtam. Az a Péter, aki kész volt a vízen járni, mert azt mondta, Uram, ha akarod, én kész lennék kiszállni a hajóból, és hogy jó lenne, hogyha azt mondanád, menjek oda. Hát Jézus azt mondta, persze, gyere Péter. És az a baj, hogy mindig a körülményeinkre figyelünk, és nem Jézusra, miközben azt mondja a Biblia, hogy bennünket, miközben a bizonyságtevőknek akkora fellege vesz körül, tegyünk rá minden ránk nehezedő terhet, és bennünket megkörnyékező bűn, álmatatosan fussuk meg az előttünk lévő pályát, és nézzünk fel Jézusra. Nézzünk fel Jézusra. Ő a hit szerzője és beteljesítője. És nézzünk a körülményeinkre, és elkezdünk süllyedni. És amikor azt látod, ami körbevesz, süllyedni fogsz. Mert senki más nem tud megtartani. Csak Jézus. Csak Jézus. Kérdeztem a testvéremet Jenőtől, hogy milyen a víz, és hogy mondja, hogy tegnap, amikor vagy ma, amikor jöttetek, már félig volt. Fú, szinte valami ilyen érzésem van, ilyen megismétlődés. 43 évvel ezelőtt, amikor én megtértem és bemerítkeztem, december 26-án, képzeljétek el, ott is a gyülekezetben melegítették a vizet, és nagy merülő forraló minden, és valahogy az a nyomrékdugó kijött. Minden lement. Reggel, vasárnap délelőttre egy szem víz, nem olyan száraz volt a medence, hogy arra nincs szó. A merülő forralók szétfolytak. Üstbe melegítették a vizet. Már úgy éreztük magunkat, amikor megvolt a bemerítés, minthogyha szaunába lettünk volna, szóval a testvérek nagyon jól rendbe hozták a dolgokat, de hogy annyi minden volt, és annyi minden van. Egy hétig beteg voltam, készültem a bemerítésemre, hiszem, hogy ez az Úr szerzeménye. Így illik, hogy minden igazságot betöltsünk. A bemerítő medencéből a víz elfolyt, egy hétig beteg voltam, galamtojás nagyságú, nyirokcsomó duzzanat, pöttyös voltam a gyógyszerektől, szüleim minden nap vittek a ügyeletre, mindig más volt az ügyeletes orvos, hála Istennek, így aztán mindig kipróbált valami újat, és szóval minden bajom volt, és amikor oda került, hogy vasárnap délután bemerítkeznek, mintha elvágták volna minden lement. Dicsőség az Úrnak. Dicsőség az Úrnak. Szóval miközben a tolvaj azért jött, hogy lopjon, öljön és pusztítson, Jézus azért jött, hogy életünk legyen. És van itt egy fantasztikus kijelentés Péter levelében, amit szeretnék elolvasni nektek. Egyetlen egy vers, amit kiemelve a 24. vers, titeket is megment ennek a képmása. Én nem szeretem azt mondani, ami a fordításoknak a nehézsége. A görögben a baptizó szó az egy alámerítés szava. Semmi köze a kereszthez. Jézus, amikor beszélt, amikor oda ment Johannész hová Pisztészhöz, vagyis bemerítő Jánoshoz, akkor még sehol nem volt a kereszt. Sehol. És amikor azt mondta neki bemerítő János, hogy te jössz hozzám, akkor azt mondta Jézus, így illik, hogy minden igazságot betöltsünk. És hogyha valaki őszintén keresi és olvassa a Bibliát, akkor rá fog jönni arra, hogy jó dolog követni az Urat a hitvalló bemerítésben. Így titeket is megment ennek a képmása a bemerítés, mely nem a testszennyének a lemosása.
Mert Krisztus is szenvedett egyszer a bűnökért, 1 Péter 3.18-22. Az igaz a nem igazakért, hogy Istenhez vezessen minket, miután halálra adatott test szerint, de megelevenítetett lélek szerint. Így ment el a börtönben lévő lelkekhez is, és prédikált azoknak, akik egykor engedetlenek voltak, amikor Isten türelmesen várakozott a Noé napjaiban a bárka készítésekor. Ebben kevés szám szerint 8 lélek menekült meg a vízen át. Most pedig titeket is megment ennek a képmása a bemerítés, mely nem a test szennyének lemosása, hanem könyörgés Istenhez jó lelki ismeretért, a feltámadt Jézus Krisztus által, aki miután felment a mennybe az Isten jobbján és alávettetett néki angyalok hatalmasságok és erőt. Tudtátok, hogy az Ószövetségben miközben nagyon érdekes, hogy a zsidó néphez, hogyha valaki akart tartozni, akkor alá kellett merítkezni egy pogánynak. Ez a prozelita bemerítkezés. Viszont az Ószövetségben van 2 olyan történet, ami már előképe az új szövetségi bemerítésnek. Az egyik a Noé bárkája. A másik, amikor a Vörös-tenger ketté vált. És amiről a Korintusi levél beszél, hogy Mózesre merítkeztek be, és úgy mentek át. Szintén még sehol nincs kereszt, sehol nincs megváltás, de már az Ószövetségben találunk ilyen kijelentéseket. És a Noé bárkája a megmenekülés volt, majd erről is szeretnék szólni. De ami nagyon érdekes, hogy az apostoli gyakorlat erről szól. Kedvenc ige szakaszom az apostolok cselekedetének második részében, amikor Péter prédikál pünkösd napján, és megérinti azokat az embereket az ige, és megkérdezik az apostoloktól, hogy atyám fiai, mit tegyünk, hogy üdvösségünk legyen. És ezt mondja Péter, mert színen találta őket az ige, és ezt kérdezték Pétertől és a többi apostoltól, mit tegyünk. És azt mondja Péter, térjetek meg, és merítkezzetek be bűneitek bocsánatára, és megkapjátok a Szentlélek ajándékát, mert tiétek ez az ígéret, sőt gyermekeiteké, és mindazoké, akik távol vannak, mindazoké, akik távol vannak, akiket Isten hív, és akik hittek a beszédnek, bemerítkeztek. Hú, egy nagyon jó kis bemerítés volt akkor. Azt mondja itt az apostolok cselekedete második rész, hogy 3000-en. Wow! 3000-en bemerítkeztek akkor. Néha látok ilyen videókat, ahol 50-en, 100-an itt. Marika, te fogsz bemerítkezni. De azt mondja a Biblia, hogy még egy lélekért is öröm van a mennyben. Még egyért is. Az angyal sereg, hallod? Örül neked és örvendezik. Ha te még nem hoztad meg az életed legjobb döntését, akkor tudd meg, hogy az egyik legjobb dolog, hogy üdvösséged van és életed van. A másik, hogy az angyal kórus hallelujázik a mennyben. Wow! Szóval nem tudom, hogy mi tart vissza. De gyere közelebb. Mert egy bűnös megtérésének is a menny sokasága örül. És én is. Mert ennél jobb dolog, hogy látod, hogy emberek megtérnek, megváltoznak, életre jutnak. Ennél nincs jobb. Az élet legjobb döntése. Azt mondja a Biblia, megbánhatatlan a megtérés. Megbánhatatlan. 43 éve fogadtam be a szívembe Jézust, és azt mondom, sok mindent megbántam, de ezt az egy dolgot nem. Megbánhatatlan. És annyira jó, nézzétek csak, itt csak néhány kép. Ha beírod az interneten, mert már minden fönn van az interneten. Majd minden, jó, örülök, hogy némelyek bologatnak, meg némelyek nem. Szóval jó, oké, sok minden fönn van az interneten, szuper. Örülök, hogy figyeltek, itt vagytok még. Nagyon szeretem, hogyha van reakció. Emlékszem arra, képzeljétek, Szadám prédikáltam egyik alkalommal, és én mindig szoktam így vizslatni, hogy ki mit csinál. Vagy én azt nem tudom, hogy ki mire gondol, fogalmam sincs, de szoktam nézni, és képzeljétek el. Tessék, még jó lenne, jó lenne, nem kizárt dolog. És képzeljétek el, hogy ott a padsorban, hát ugye jó ez a lábtartó, vagyis nem lábtartó, de térdeklő. És az első padsorban az anyuka 2 gyerekkel, és ott már szórakozott a kislány, szórakozott addig, amikor lefejelte a padot. Mert éppen lecsúszott a lába a térdeklőről. És én meg pont néztem és prédikáltam, és hát el tudjátok képzelni, hogy nem akartam röhögni a 2 padsorral együtt. Kicsit furcsa lett volna a prédikáció közben.
De hogy tényleg szoktam figyelni, és majd megállok, de nem állok meg. Na, szóval visszatérve, annyira jó, hogy számtalan. Ezek a képek Emmaus, Efézus, Filippi, az első a korabeli apostoli időszaknak a bemerítő medencéi, baptisztériumai. De van Izraelben, van Laodiciában, nagyon sok helyen. És hogyha rákerestek, egy kazal ilyen régészeti lelet van. Nem csináltak ilyen, vagyis hát lesülyeztették. Egyszerűen lesülyeztették és kész. Volt egy lépcsőbe, meg volt egy lépcső ki. Lehet, hogy mentek masírozva, 3000 embernek kellett lépcső ki is, meg be is, és fantasztikus. De ott volt a Jordán. És ahol messze volt a Jordán, ott csináltak bevető medencét. És annyira jó, hogy itt van ez az imaház, hogy vannak imaházak, imádságházak, mert az én házam imádságháza, és vannak bemerítő medencék. Szóval szeretném azt mondani, hogy egy lehetőséget kínál Isten ma neked. Térj meg! Térj meg! Vald meg a vétkeidet, és lépkedj be. Én nagyon remélem azt, hogy Isten meg fog érinteni téged. Nézzük csak meg, mi is történt. Azt mondja Péter első levele 3. részének 21. verse, titeket is megment ennek képmása. A bemerítés szimbolikája. Fantasztikus dolog áll. Megmenekülés. Úgy, ahogy amikor Noé építette a bárkát, engedelmes volt Istennek. De sokan gúnyolták. De sokan szidalmazták, azt mondták, normális vagy. Már nem ilyen hangsúlyban, ez máshol szokták így mondani. De hogy sehol nem volt víz. És egy akkora bárkát. És Isten egyszerűen megérintette az állatokat. Megjöttek az állatok. És Noé csak néhányan. Noé rengeteg állatot vitt be a bárkába. De a megmenekülés volt a bárka. Így hiszem és hallom, mert ezt mondja Péter levelén. Én ezt nem találtam ki. Én nem szeretek találgatni. Nem szeretem azt, amikor valaki azt mondja, hogy én úgy gondolom. Nem. Tök mindegy, hogy én mit gondolok. Mit mond az Isten igéje? Ez a legalapvetőbb. És az Isten igéje ezt mondja, titeket is megment ennek a képmása, a bemerítés. Megment. Megment. Menedék. Szabadulás. Élet. És ahogy a Márk 16:16 ezt mondja, aki hisz és bemerítkezik, üdvözül. Hiszem azt, hogy ha jövök Jézushoz, ha jössz Jézushoz, az üdvösséget jelent. És úgy olvassuk tovább, hogy nem a testszennyének a lemosása. Nagyon érdekes dolog, de a görögben, ahogy már említettem nektek, a baptizó szó kétszer szerepel az újszövetségi szentírásban, többes számban. Ez a zsidókhoz írt levéletben. A 6. rész 2. verse, és a 9. rész 10. verse. És milyen érdekes, hogy valami oknál fogva ezt a két verset, amikor többes számban van erről szó, ezt nem bemerítésekkel van fordítva, a legtöbb fordításban. Ha olyan bibliafordítást olvastok, mint Csia, Vida, akik következetesen az eredeti szöveget próbálták visszaadni magyar nyelven, ott bemerítéseket fogsz olvasni, nem mosakodásokat. Úgy van? Mosakodások? Többes számban van a baptizó szó. Bemerítések. És ennek egyetlen egy oka van, hogy miért van többes számban a bemerítés, azért mert vízbe és tűzbe akar bemeríteni az Úr. Ezért van az, hogyha valaki bemerítkezik, utána kézretétellel imádkozunk, mert kérjük azt, amit mi, én sem, te sem és egyikünk sem tud megadni, hogy merítse be az Úr az ő tüzébe. Hogy járja át az Isten jelenléte. És hogy milyen döbbenetes, én emlékszem arra, amikor tanultam a teológián, meg hallottam még idősebbektől, mint az én életkoromhoz képest, akkor amikor elindult a baptista misszió Magyarországon, akkor mennyire mindenféle dolgot mondtak, hogy ezek ilyen mosakodnak, fürdőznek, meg bármi egyebet. Pedig csak egyszerűen azt akarjuk megtenni, és azt tesszük minden egyes alkalommal, amit az Isten igéje mond. Bemerítés.
És hogy ez egy könyörgés Istenhez jó lelkiismeretért. Egyébként meg azt mondja a Korintusi első levél 8. részének a 7. verse, hogy a lelkiismeret egy olyan műszer, ami nem igazán jól működik. Lehet, hogy azt mondod, az enyém igen. Nem. Sokan így szokták ábrázolni, hogy van jó, meg van rossz, és próbálkozik. De egyébként tényleg ezt mondja a Szentírás, hogy a lélek törekvése és a test törekvése. Ezek egymás ellen vannak és harcolnak, hogy ne azt tegyétek, amit akartok. De egy biztos, ezt mondja az 1 Korintus 8.7, hogy erőtlen a lelkiismeret és beszennyeződik. De mit mond az ige? Azt mondja az ige, halljátok milyen fantasztikus, amikor engedsz az Úr szavának, akkor legyőzöd a lelkiismeretet szavát. És azt mondod, megadom magam. És azt mondja a Biblia, könyörgés Istenhez. Jó lelkis. Kell a lelkiismeret. Kell, sok mindentől megóv. De a Biblia beszél arról, hogy hit és lelkiismeret. Szóval önmagában nem elég, beszennyeződik. De amikor meghozom ezt a döntést, és meghoztad ezt a döntést, akkor Isten elkezdett még erőteljesebben munkálkodni a szívedben, a lelkedben és a gondolatodban. És megy tovább, mert azt is mondja a Szentírás, hogy jön egyfajta tisztítás, és nem a kéz lemosása, vagy nem egy rituális tisztálkodásról van szó, hanem sokkal többről van szó. Én nagyon sokszor láttam már azt, hogy nem mindegy, hogy megy be valaki a bemerítő medencébe, de az biztos, hogy az élete megváltozik, amikor kijön a vízből. Mert sok minden történik, amit nem látunk fizikailag. És lehet, hogy nem is érzel semmit, de megváltozik. Hoztál egy döntést, megpecsételed Isten és egy gyülekezet előtt. És azt mondja a Szentírás, hogy valami elkezd munkálkodni a bemerítendő szívében, és ez megy, mert Isten végzi. És azt olvasom az Efézusi levélben, annyira jó ez a kijelentés, hogy az ige által megtisztít. Isten igéje végzi ezt a munkát. Van egy ige, ezt majd csak akkor fogom elmondani, van egy ilyen kis, azért csak így gyorsan, hogy ne olvasd el. Én megolvasom, hogy megmemorizáljam. Na mindegy, tudom. Az ige. Minden egyes alkalommal imádkozunk azért, hogy egy olyan ige hangozzék el a medencében, ami tisztít, és ami szentel. Mert ezt mondja a Szentírás. Isten szent lelke végzi, de az ige végzi. A Biblia, Isten szava. Annyi mindent mondtak már róla. Annyi mindent mondtak. Neked micsoda? Hogy veszed kezedbe? Emlékszem arra, amikor Oroszországból, vagy nem tudom honnan jött egy néni a gyülekezetbe veresen, és nekünk általában oda tettük így a pad mellé. Megfogta a Bibliát, így magához ölelte, és azt mondta, ez az Úr szava. Ez az Úr szava. És ti leteszitek oda, ahova leültök. Derek Prince mondta azt, nagyon szeretem ezt a mondását, nem szerethetem jobban Istent, mint amennyire szeretem az igéjét. Nincs más, ami tud működni. Csak az Isten szava. Jézus mondta, ez az ég és az a föld elmúlik, az én beszédeim megállnak. És amikor küzdesz, problémáid vannak, nyisd meg. Olvasd. És az az ige, ami ebben az emléklapban benne van írva, ez az ige is végzi ezt a megtisztító és megszentelő munkáját a Szentlélek által. És hogy említettem azt a többes számot, hogy vízbe és tűzbe. Nincs sablon. Nagyon szeretem azt, képzeljétek el egyik alkalommal, amikor csináltam egy kis TikTok videót, az jött a szívembe, hogy Isten nem cipész, rákerestem az interneten kaptafára, mert nem volt nekem, és elmentem valahova, nem tudom, Budapest másik részére, jó messzire, Pécseltől, és megvettem a kaptafát. Fölraktam a nyakamba,
És arról beszéltem, hogy a Szentlélek nem cipész. Nincs kaptafája. Azt mondja az Úr, a Szentlélek olyan, mint a szél. Fúj, ahová csak akar. Nem tudod, honnan jön, nem tudod, hova megy. És végzi a munkát. És itt 3 olyan ige szakasz van az apostolok cselekedetében, a 8. rész, a 15-től 17-ig, a 8. rész 38-39-es, és a 10. rész 44-től 48-ig. Nem fogom elolvasni ezeket az igéket, de nagyon érdekes, amit mond a Szentírás. Ugye azt mondja Máté 3, hogy Jézusról vonatkozóan azt mondja János, én vízbe merítelek, hogy megtérjetek, de aki utána jön, erősebb nálam, mert én arra sem vagyok méltó, hogy a sarúja szíját megoldjam, vagy vigyem, ő Szentlélekbe és tűzbe megy be. És hogy milyen érdekes, hogy Istennek nincsenek kaptafái. Az első történet, ami az Abcsel 8-ban van, az Samária népe. Befogadja az igét, és megtörtént a vízbe való bemerítés. De nem kaptak szent lelket. Majd olvassátok el. Így, ez van. Apostolok cselekedete 8. rész, 16. vers vége, mert még egyikükre sem szállt rá, csak le voltak merítve az Úr Jézus nevében. Csak. Akkor rájuk tették a kezüket, és részesültek a Szentlélek ajándékában. A következő ige szakasz az etióp kincstárnok megtérése. A 8. rész 38-39. vers. Ugye Fülöp megy a déltájban néptelen úton, találkozik a pénzügyminiszterrel, aki éppen a proféciát olvassa Ézsaiás könyvéből, és ő meg szabadott a hinton, és azt mondja, megkérdezik, érted, amit olvasol? Állítsd már meg azt a hintot! Ja, azt nem mondta. De hogy megáll, és elkezdi magyarázni abból a proféciából egészen Jézust. És megtér. Ez a pénzügyminisztereknek is meg kell térni. Mindenkinek meg kellene térni. És azt mondja, itt egy víz. Mi akadálya annak, hogy én bemerítkezzem? Ha teljes szíveddel hiszed, akkor lehet. Hát akkor bemerítette. Elment, elragadta az Úr lelke, többet nem látta. De ez a pénzügyminiszter, mikor kijött a vízből, örömmel ment tovább az útján. Nincs kézrátételes imádság. Kicsit hamarabb ragadta el Fülöpöt az Úr, máshova, hogy máshol prédikáljon, máshol tegyen bizonyságot. De én nekem nem tudom megmagyarázni, de nekem ez a meggyőződésem, hogy itt egyszerre megtörtént minden. Vannak olyan dolgok, mindig vannak kivételek, és azok mindig erősítik a szabályt. És a harmadik történet, a 10. részben, amikor Péter elmegy Kornéliusz háza népéhez prédikál, és betölti őket Isten szent lelke. És mit mond az ige? Ezt olvassuk. 45. verstől. Elámultak a zsidó származású hívők, akik Péterrel együtt jöttek, hogy a pogányokra is kitöltetett a Szentlélek ajándéka, hallották ugyanis, amit nyelveken szólnak, és magasztalják Isten, ekkor megszólalt Péter. Vajon megtagadhatja a vizet valaki ezektől, hogy bemerítkezzenek? Akik ugyanúgy kapták a szent lelket, mint mi, és bemerítik. Nekem van, neked nincs. Ez egy dedós módszer, oldás. Hogy milyen sorrendben, ne felejtsd, kölcsön tudom adni a kaptafát, még megvan. Isten nem, a Szentlélek nem cipész. Az, hogy a testvéred, a rokonod, a szülőd, a nagymamád, az édesapád, a gyermeked hogyan és miképpen legyen meg víz. Vízbe és tűzbe. Hogy milyen sorrendben. Isten egy szuverén. Dicsőség az Úrnak, érte. És ahogy olvasom a római levél 6. részét, itt sokkal több minden van. Ugye azt mondtam már nektek, hogy valami történik a vízben, mert ott van az ige, ott van a Szentlélek, és hozza a megtisztítást és a megszentelést, az Isten csodálatos munkáját. De kiábrázolódnak dolgok. Mert a római levél 6. része beszél arról, hogy halálába, meg hogy hasonlóság. És ez csak a teljes víz alá merítéssel történik meg. Egyébként is, hogyha ott maradna valaki jó néhány perccel tovább, akkor az tényleg fizikai halált jelent. De amikor belemerül, akkor a halálba merül bele, amikor pedig kijön,
akkor ez egy feltámadás lesz. Ez ott van, és ez egy annyira jó dolog. És nézzétek csak, ez nagyon kevés ilyen kép van az interneten, bár most már egyre több bemerítésről vannak fényképek, fotók, videók és mindenfajta dolog. De ez annyira jól, annyira sejtelmes ez a fotó. Pont azt a pillanatot ragadja meg, amikor még lent van teljesen a vízben, mint a halálban. És a Korintusi levél ezt mondja, a 4. részben, 2 Korintus 4:10, Jézus halálát mindenkor testünkben hordozzuk, hogy Jézus élete is látható legyen a mi halandó testünkben. Az előtte lévő versek azt mondják, cserépedény az életünk. Mindenütt szorongatnak minket, de nem szorítanak be. Kétségeskedünk, de nem esünk kétségbe. Üldözöttek vagyunk, de nem elhagyottak. Letipornak, de nem pusztulunk el. És jön a feltámadás. Amikor kijön a vízből a bemerítkező. Ha ugyanis egyé lettünk vele halálának hasonlóságában. Kifejezzük azt. Tudtad? Tudtátok? Bemerítkeztél már? Akkor Krisztus feltámadásáról teszel bizonyságot, mert ezt mondja a Római levél 6. része. Ahogyan eltemettettünk vele a halálba, ugyanúgy a feltámadásban. És egyébként ezt mondja a Szentírás. Ezt olvassuk a páli tanításban, ezt olvassuk a Biblia kijelentésében. Hogy Jézus Krisztus meghalt és feltámad. Azért, hogy nekünk is legyen feltámadásunk és életünk. Hogy üdvösségünk, örök életünk. És annyira jó, hogy aki azt mondja, mi ó emberünk megfeszítetett, hogy többé ne szolgáljunk a bűnnek, mert aki meghalt, az megszabadult a bűntől. Egyszer és mindenkor. Hú, ez egy nagyon szívós fajta. Ez valahogy mindig ki akar jönni. Nekem ebben rá kell csapni nagyot. Meg kell öldökölni. Meg kell öldökölni. Ez egy harc. Üdvözlünk Isten családjában. Néha könnyebb, néha nehezebb. De itt vagyunk, hogy segítsünk. Öldögöljünk. És harcolunk. Megtörjünk az örülőkkel, sírunk a sírókkal. Egymás termét hordoz. Ez így működik. Nem másképp. És azt olvasom a Filippi levélben, ezt is szeretném nektek. Hatalmas erő van a feltámadásban. Azt mondja Pál a Filippi 3-ban, hogy nekem az, ami nyeresség volt, pedig egy elég nem volt nyerészkedő ember Pál, de egy zsidó, ízig, vérig zsidó, farizeus, a megfelelő napon lett körülmetélve, a törvényben követelt igazság. Na, ezt nem lehet tetézni. A törvényben követelt igazság szempontjából feltétlenül voltam. Ezt nagyon tökéletesítette Pál. Nincs még ilyen ember. De Isten megengedte neki. De azt mondta, nekem ez mind kár és szemét. Hogy megismerjem őt. Jézus. És az a feltámadása helyén. Hogy semmi nem fogható. Se a származás, se az örökség. Semmi. Megismerjem. Ismered. Ő az életed ura. Ő az, aki életet ad és győzelmet. Még 2 dolog van, amit szeretnék a szívetekre helyezni. Az egyik, hogy hiszen két nagyon fontos igét hoztam a végére, amikor Jézus megy alámerítkezni Jánoshoz, a Jordánhoz. Ez ott a Tibériás tengertől, ott az alján van, Jordanit, ahol sok víz volt, le is írja a Szentírás, ott merített be János, ahol sok víz volt. És Jézus megy, és János felismerte, az Isten báránya, aki elveszi a világ bűnét. És egyszerűen Jézus oda áll, és be akar merítkezni, és azt mondja, hát te jössz hozzám, nekem kellened. János tisztában volt azzal, hogy a bemerítésben, aki be akar merítkezni, megvallja, hogy bűnbánat. Térjetek meg, de van egy ilyen hangzó Bibliánk a konyhában, és a kedvencem az, amikor ehhez a ponthoz ér a hangzó Biblia, mert ilyen nagyon érdekes, ilyen hangzó, mindenfajta csengő, meg minden dallam, és amikor
Nem tudom, hogy ezt mennyire mondta így János, de kicsit hátrébb állok, mert a hangzó Bibliában viperák fajzatai! Kifigyelmeztetett titeket az eljövendő harag elől. Na, nem ijedtetek meg, ugye? Jó. Nem tudom, hogy ezt mennyire ilyen hangerővel mondta, de hogyan, de hogy azt mondta, hogy térjetek meg. Térjetek meg. Térjetek meg. És azt mondja János, te jössz hozzám. És Jézus csak ennyit mond. Máté 3:15. Engedj most, mert ez illik hozzánk, hogy így töltsünk be minden igazságot. Szóval az igazsághoz hozzátartozik. A János 14:6-ban, remélem ismeritek ezt a verset, azt mondja Jézus, én vagyok az út, az igazság és az élet. És senki sem mehet az Atyához, csak is én által. De az, amikor meghoztad ezt a döntést, meghoztad az igazságot. És elismered Isten szentségét, elismered, hogy ő a szabadító, elismered, hogy ő tud helyreállítani. És még egy a végére. Az az, hogy annyira durva ez az ige. Tehát amikor te gondolkozol azon, hogy van-e értelme ennek az egésznek, vagy nincs, akkor jusson eszedbe az, hogy a farizeusokról ezt olvasom a Bibliában. Miután meghallgatta őt az egész nép, még a vámszedők is igazat adtak Istennek azzal, hogy bemerítkeztek János bemerítésével. A farizeusok és törvénytudók pedig elvetették, vagy ahogy Károli mondja, megvetették az Isten akaratát, és nem merítkeztek be általa. Nagyon érdekes, de a János 12:48-ban is ugyanez a görög kifejezés van, amit így fordítanak, hogy elvetett, megvetett, álnokul jár, elutasít, megtapad, és cserben hagy. Azt mondja János 12:48, aki elvet, megvet engem, és nem fogadja el az én beszédeimet, annak van ítélő bírója. Az ige, amelyet szóltam, az elítéli majd őt az utolsó napon. Sok minden elhangzott, és sok minden nem. De arra bátorítalak, hogy vedd kezedbe a Bibliát, és olvasd, és tanuld meg azt. És legfőképpen arra bátorítalak, hogyha még nem hoztad meg az életed legjobb döntését, amely megbánhatatlan, tedd meg. Egy nagyon egyszerű módon, amit én nagyon szeretek. Egy imádság. Az Istennel való beszélgetés. Így hangzik. Úr Jézus, szükségem van rád. Köszönöm, hogy meghaltál értem a kereszten, megnyitom a szívem ajtaját, és befogadlak téged, mint megváltómat és uramat. Bűnös vagyok. De köszönöm, hogy megbocsátod bűneimet. Kérlek, foglald el életem trónját, és formálj olyanná, amilyen akarod, hogy legyek. Ámen. Marikát kérjük, hogy mindaz, amit az Úr a szívére helyezett, kérlek, hogy gyere ide, és mondd el. Ez az én laptopom. Először is nagyon szeretnélek köszönteni benneteket, hogy eljöttetek, hogy így összeálltatok. Nagyon hálás vagyok, nem fogok sírni. A másik dolog, nagyon régóta vágytam kavicsra, ami ki van festve. És az első kavicsomat itt találtam meg. És ez nekem akkora boldogság. És az első kavicsomra az van ráírva, hogy Jakab 12. Nem szeretném most az igét elmondani, le van írva a laptopomra. Következő alkalommal jöttem, és mit találtam egy kavics, ami ki van festve, és arra azt van írva, hogy Zsoltár 91. Nagyon hálás vagyok érte, és nagyon köszönöm. És köszönöm, hogy vagytok.
Pár évvel ezelőtt elhunyt édesanyám, elhunyt a párom. És én ott maradtam, és rájöttem, hogy én boldogtalan vagyok. És ez a boldogtalanság engem egyre mélyebbre mélyebb. A boldogtalanságomban a gyerekeim apja, akitől 25 éve elváltam, lebetegedett. És én mellé álltam. És azt mondtam, hogy rajtunk kívül nincs senki, a szüksége van rá. És mi végig csináltuk a harcot, a legtöbbet a kisebbik gyerekem, aki vállalt belőle. De én főztem rá, hordtam orvoshoz, de tudjátok, volt bennem valami. Egy gyűlölet, egy fájdalom, egy keserűség, a majd 40 éves megaláztatás, amin keresztül mentem mellette, és ez az egész, az életem, amiért így alakult, azt őt hibáztattam, és gyűlöltem, és szerettem, és ez engem megérkezett még jobban. Nagyon szenvedtem tőle. 4-szer kellett neki futnom, mire meg tudtam bocsájtani neki. És miután sikerült, hogy megbocsájtsak, teljesen másként álltam eléje, és mikor mentem látogatni, vagy vásároltam és vittem neki, teljesen más. Nem tudott bántani, nem tudott fájni. Egy más érzés fogott el. A másik, amit szerettem volna elmondani, hogy egy 1,5 éve kerültem ebbe a közösségbe. Lehet, hogy megváltoztam. Lehet, hogy van változás az életemben. Én nem veszem észre, én nem gondolom, hogy én rossz irányba változtam volna. Nem is. Én nagyon hálás vagyok, hogy vagytok. És lelki gondozásra jártam, mert nagyon-nagyon mély ponton voltam. Jött egy súlyos betegség, amit magamba hordoztam, és majdnem rossz döntést hoztam. És a lelki gondozás sok-sok könyv volt, de mellettem voltak. És egyszer kirúgták a lábamat. És ez a lábkirúgás ez azért történt, mert egy másik lelkésznek az egója nem gondolt arra, hogy az a pásztor mellett vannak bárányok. És mi lesz azok a bárányokkal? Vannak bárányok, akik elszegődtek, de zömében megmaradtak a bárányok, mert a mi lelkészünk nem hagyott el bennünket. És hívott telefonon, és nem tudott lelki gondozást, de telefonon mindig. Imádkozott, imádkoztak értem, átsegítettek a bajon, és sikerült lábra állni, és nem estem újból le annyira mélyre a gödörbe. Ezt nagyon szerettem volna elmondani, mert ez engemet nagyon bántott, hogy én úgy gondolom, hogy azért, mert valakit bántunk, azt azért körül kellene nézni, hogy ott körülöttek vannak emberek, hogy azokkal vajon mi lesz. Én tudom, volt közöttünk egy olyan ember, aki most nagyon lesüllyedt, és hajléktalan. És az a pici hajszál, amit jelentett neki ez a kis gyülekezet, az elszakadt, és ez az ember elveszett. És az utcán kódorog. És addig nem kódorgott, addig dolgozott.
elveszítettük. És most elmondanám nektek, hogy nagyon boldog vagyok. Nincs az az érzésem, hogy én boldogtalan ember vagyok. Nagy harcaim vannak, nagy betegségeim vannak, de én boldog ember vagyok. És köszönöm, hogy itt lehetek köztetek, és köszönöm, hogy itt merítkeztetek be, mert azt hiszem, hogy én mikor belépek ebbe imaházba, nekem semmi nem fáj, én nagyon jól érzem magam, én boldog vagyok. És köszönöm, hogy vagytok nekem. Ezt szerettem volna elmondani nektek. Fantasztikus egyébként, amit Isten elvégzett a mi testvérnőkben. Úgy éljük meg, mindig azt szoktam elmondani, bárhova is megyek és szolgálok, hogy ő az, aki úgy forgolódik a gyülekezetbe, mintha évtizedek óta ott lenne. Olyan munkát végzett Isten rajta, benne az életében, amiért nagyon hálásak vagyunk, és nagyon jó látása van az én testvérnőmnek. 2 kérdést szeretnék itt föltenni. Az egyik, hogy önként kérted-e a bemerítésed? Igen. Köszönöm szépen. A másik, hogy hiszed-e azt, hogy ez az Úr szava, kijelentése, és hogy tulajdonképpen, ahogy Jézus mondta, így illik, hogy minden igazságot betöltsünk. Igen. Köszönöm szépen. Akkor kérlek, hogy kövess engem, te ott fogsz menni, én meg a másik oldalt, és imádságos szívvel legyetek. Igen, lehet közben. Isten igéje ezt mondja, én megyek előtted, a rögösöket elégyengetem, az ércajtókat betöröm, és a masszárakat leverem. Marika, a te hited vallomására bemerítlek téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Amen. Halleluja! Ahogy hallottátok az igéket, Isten igéje világosan és egyértelműen tanít bennünket, így illik, hogy minden igazságot betöltsünk. Én emlékszem arra, hogy említettem nektek 43 évvel ezelőtt, meghoztam ezt a döntést. Életem legjobb döntése. Te, aki itt vagy és hallottad az üzenetet, hallottad akár ezt az egyetlen egy igeverset, neked is ezt mondja az Úr, én megyek előtted. A rögös utat elengedem, az ércajtókat betöröm, és a masszárakat leverem. Gyere az Úrhoz, add át az életedet neki. Én nem tudom, mikor fog megmozdulni majd megint ez a víz, de én készek vagyunk, a gyülekezet is, én is, hogyha te azt mondod, illik, hogy ezt az igazságot betöltsed, akkor feltöltjük a medencét, imádkozunk érted, elkérjük az Istentől azokat az igéket, és hisszük azt, és valljuk azt, hogy ez az egyedüli dolog, ami megbánhatatlan. Szeretnék most értetek imádkozni. Istenem, nagyon köszönöm neked ezt a mai délután. Köszönöm, hogy megmozdult a
Menedzserize, köszönöm Marika életét, hálás vagyok azért a döntésért, ahogy formáltad és alakítottad, ahogy megszólítottad és elhívtad. Uram, imádkozom most valamennyiünkért, akik itt vagyunk ebben az imaházban. Te látod az érzéseket, a gondolatokat, mindazt, ami foglalkoztat bennünket. Köszönöm, hogy Te vonsz magadhoz. Kérlek, hogy a Te jelenléteddel védj körbe bennünket. Érints meg, és hogy megszülessen a legjobb döntés mindannyiunk számára, hogy Téged követünk, Úr Jézus. Amen.